Ez itt mellettem a 2026-os új Kukirin G2 Pro elektromos roller. Ebben a videóban ezt fogjuk letesztelni. Bontsuk is ki! Fölkészültem, mert nem tudtam, hogy milyen szerszámokat fognak a dobozban adni, úgyhogy itt egy egész láda, ebbe csak van olyan, ami kell a rollerhez. Na nézzük! Miután megszervizeltem ezt a csodálatos szikét, végre el tudtam kezdeni kibontani a rollernek a dobozát, de mivel nem egy doboz van, hanem kettő doboz, így ennyivel több ideig tart a bontás, két doboznak a ragasztását kell végigvágni. Így néz ki a roller doboza. Most bontottam föl, így van benne minden gyárilag. Itt van benne a kiskönyve is, vannak hozzá csavarok is, szerintem ebben a tasakban valószínű. Mert ebben valami puha van, ez mi a szar, nem tudom. Na mindegy. Először is van benne 2 darab használati utasítás, aztán van egy ilyen kis tasak, amiben vannak szerszámok és csavarok, ezekkel kell gondolom összerakni a kormányra föl a kis sebességmérőjét, vagy ez majd kiderül, ezt is félretesszük. Itt van egy fehér doboz, amiben valószínűleg töltője lehet. Így is van, hoppá, 2 kábellel itt a töltője. Itt van az ülésnek a konzolja, nekem ez biztos, hogy nem fog kelleni, mert én üléssel nem fogok menni, szóval ezt is félretesszük. Itt van az ülés, ez az előző 2,5 éves rollernál, ez ugyanígy nézett ki ez az ülés. Nem fogom használni. Ez fogalmam nincsen micsoda. Nézzünk már bele. Fúj, mi a fos ez? Valami zselés szart is adtak hozzá. Na mindegy, ezt is félretesszük oda. Még egy zselés cucc. Most fog kelleni egy kis tasakja. Ebben vannak a szerszámok. Ahhoz, hogy fel tud rakni a kormányt, le kell venni ezt a bilincset, ami gyárilag rajta van a rolleren, ami a roller kormányát magához a kormányoszlophoz fogja oda. Majd jöhet a kormány, rá a bilincs, és bele a 4 darab csavar, azt meghúzod, de előtte ne húzd meg teljesen a csavarokat, hanem állítsd be a kormányt. Itt látszik a rollernek a 2 kulcsa. Eléggé átváltozott a kulcs az előző generációhoz képest. Ahhoz, hogy fel tud tenni a kormányt, ahhoz ugye be kell tekerni ezt a 4 darab csavart, amivel ugye rögzíted a kormányt a kormányoszlophoz. Viszont a hátsókhoz nem lehetett hozzáférni, mert hogy itt volt ugye a kijelző, és én arra jöttem, hogy nem is kell levenni, mert elég így elfordítani, mert gyárilag nincs meghúzva, és akkor ehhez az utolsó 2-höz is így hozzáférsz, és meg tud húzni, ami ugye mozog, tehát még csak beletekertem, belekapattam kézzel, utána visszafordítod a kijelzőt, túlfordítod inkább, és akkor az elsőket is meg lehet húzni. Viszont rohadt lapos a hátsó gumi, tehát nem tudom mennyire adja most át, de hajlik az ujjam alatt. Az első is lapos, de az nem annyira hajlik, ebbe azonnal fújni kell. Tehát ha vesztek egy ilyen rollert, azonnal pumpáljátok a kerekekbe, mert ez kilométerek kérdése, vagy akár 100 méterek kérdése is defektes lesz. Az előbb ugye láthattátok, hogy kibontottam ezt a rollert, és összeraktam. Most pedig el fogom mondani a specifikációit, hogy milyen erős, mekkora az aksia, stb. Ez ugye a 2026-os gyártású Kukirin G2 Pro elektromos roller, ami hátsó kerék meghajtású, hátsó kerekében van a motorja. 1000 wattos maximális teljesítményt tud leadni ez a motor. Ez az 1000 watt, ez egyébként ez csak egy csúcs teljesítmény. A névleges teljesítmény a motornak 600 watt, mert az 1000 wattot azt csak egy gázadásnál adja le, az a maximum, amit le tud adni ez a motor, de egyébként 600 wattot ad le úgy rendesen használatnál, amikor mész egy tempóval, vagy kicsiket gyorsítasz, szóval ez inkább 600 wattos, mint 1000. 9 colos belső gumi nélküli kerekei vannak a rollernek, ami gyárilag megjegyzem, hogy nagyon le volt engedve, vagy sokat állt a roller, vagy tényleg nem is fújják föl. Már úgy, szóval hátul 0,6 bár nyomás volt benne, elő pedig 0,9, azt hiszem, szóval ez 3 bárra föl lett fújva mind a kettő. Úgyhogy ezt mindenképpen csináljátok meg ti is, hogy 3 bárra fölfújjátok a gumikat. 3,4-3,5 bárra kéne elvileg ezeket fölfújni, de mivel én 116 kg vagyok, így elég szerintem az a 3 bár bőven, mert azért kapni fogja a terhelést. Aztán, hogyha nagyon feszes lenne, akkor nehogy beleálljon valami szög, vagy valami, úgy könnyebben defektes lesz. Nekem ez így bőven jó lesz. 15,6 amperórás az aksia. Az előzőnek nekem, itt egy kép róla, ugye az előző rollerem, hogy milyen volt ez, annak 15 amperórás volt az aksia, és az 32 km-t ment el alattam,
csutka gázon, tehát úgy, hogy padlóztam mindig, és 40-45-tel mentem itt a városba. Remélem, hogy ez el fog menni egy olyan 35-40-et úgy maxon. Tárcsafékek vannak rajta, ez már egy újfajta kijelzőt kapott ez a roller. Itt láthatjátok, hogy hanyas módban van a roller, vagy hogy mennyi a feszültsége. Éppen 54,1 volt a feszültség, hogyha teljesen föl van töltve, középen pedig látjátok, hogy milyen gyorsan mentek. Itt van bal oldalt a duda. Ugye milyen jó medveriasztó hangja van? A töltő csatlakozója az már itt van lent, ilyen fölnyitható rugós ajtó van rajta. Nem az oldalán van, mint az előzőnek, ez szerintem sokkal jobb. A hátsó keréken bal oldalt, míg az első keréken jobb oldalt van a tárcsafék. A rugózása is egész jó, egyébként az én súlyom alatt elég jól rugózik, szóval ez azért jobb, mint egy sima Xiaomi roller, amiben nincsen lengéscsillapító. Tudom, hogy van olyan, amiben van, de szerintem ez annál jobb. És most figyeljetek, mert ez a roller 119 000 forintba került, és az Allegro-ról vettük, ami egyébként nem egy szponzorált videó, tehát ezt én a saját pénzemen vettem ezt a rollert. Nem küldték, hogy teszteljem le a rollert, és mondjam azt róla, hogy jó, tehát ez az én őszinte véleményem lesz, hogy mik nekem a tapasztalataim ezzel a rollerrel, de mivel iskolába járáshoz és munkába járáshoz kell ez a roller nekem, illetve hogy hétvégén mászkáljak vele a városba, hogyha 30 km-t el fog menni egy töltéssel, és ilyen 30-35-öt megy, akkor szerintem ez tökéletes. A gyártó szerint egyébként 45 km/h a maximum sebesség, amennyivel tud menni a roller. Ezt már leteszteltem, de mindjárt arrafele, ott egy nagyon hosszú útszakasz, ott mindjárt kipróbáljuk, hogy mennyit megy, és ezt látni fogjátok, a GoPro itt lesz, és akkor látni fogjátok az óráját, hogy mennyit megy. És még azt is megnéztem egyébként, hogy GPS szerint az órája nem csal a rollernek, tehát hogyha hogy 35 fölötti minimálisat, de addig egyébként nem. Tehát, hogyha 31-jel megyek, a GPS szerint is 31. Ha 15-tel megyek, a GPS szerint is 15. Viszont, hogyha 41-jel megyek, akkor a GPS szerint 39, tehát ott már egy minimális van, de amennyit ír az órája, az majdnem GPS szerint is hiteles. Nem úgy, mint az előző rolleremnél, ami azt írta, hogy 52-vel megyek, és valójában csak 44-jel mentem GPS szerint. Szóval, ha ez 43-at fog mutatni, vagy 46-ot esetleg annyira fölgyorsulna, akkor majdnem ugyanott vagyunk. Tehát nem szeretem, ha csal az órája, inkább menjen akkor csak GPS szerint 40-et, mint 45-öt, de legalább mutassa pontosan. Most pedig jöjjön pár teszt videó, ahogy teljesen föl van töltve a roller, és egy hatótáv tesztet is fogok csinálni, hogy egy töltéssel hány kilométert megyek el. Bukósisakot mindig használjatok, ez nagyon fontos, csak úgy lehet ezekkel a rollerekkel menni. Én ugye az úton fogok vele menni, nyilván, hogy nagy sebességgel tudjak menni, és megnézem, hogy hány kilométert megy el egy töltéssel. Tart. Az előző felvételeken azt láttátok, hogy síkúton hogy megy a roller, illetve mi a végsebessége. Most viszont megnézzük, hogy megy terepen és füvön a roller. Úgyhogy nézzük meg, hogy följön-e itt ezen az emelkedőn. Lefele biztos, hogy lemegyek, aztán majd kiderül, hogy följövök-e. Eddig jó. Jó, följött. Azért kapta a terhelést, de följött. Most pedig nézzük meg, hogy füvön mit megy a roller, mert hogy terepen följött ezen a lejtőn, amit tudom, hogy nem ad át a kamera, hogy mekkora ez a lejtő. Hát fogalmam nincs, hogy hány fokos lehet, vagy hány százalékos. Itt van egy ilyen nagy árokszerű cucc, és itt ezen a lejtőn, vagy ott az a domb például, ahhoz viszonyítva, hogy most milyen magasan vagyunk, és ott van lent az út. Szóval nem adja vissza, de mindegy, följött. Most pedig nézzük meg, hogy a füves részen mit tud a roller.
Eddig jó, megy. Viszonylag gördülékenyen. Itt van szép ráz, így 22-nél. Jó, 20. Ez gyorsul. Júj, 26. Meg is kéne tudni állni. Jó. Na, ezek szerint a roller mindenkinek jó lehet, aki ennyiért keres ilyen olcsón egy ilyen rollert, mert megy tanyavilágba is, jó tanyáról bejárni, itt megy ilyen kavicsos úton is, vagy köves úton inkább, megy füvön is, aki a mezőn akar átvágni, vagy nem tudom, hogy honnan. Úgyhogy ez mindenkinek jó, ez a roller, úgy néz ki. Mindenféle felhasználásra. Úgyhogy eddig meg vagyok elégedve vele, úgyhogy mentem már vele 146 kilométert így 2 hét alatt. Úgyhogy most nézzünk egy összegzést, hogy mik a tapasztalataim a rollerre, mik a hibák rajta, meg ilyenek, mindjárt elmondom, úgyhogy nézzük. És hát a válasz a kérdésre, hogy megéri-e ezt a rollert megvenni, hát szerintem megéri. Ennyi pénzért ilyen rollert nem kapsz másikat, ami megy 45-tel, elmegy 34 kilométert az én 116 km alatt, egy töltéssel úgy, hogy végig 40-45-tel megyek vele. Tehát az aksia az tökéletes, városba rohangászni és hosszú távra is tökéletes a roller. Tehát láttátok, hogy mit bír terepen. Tehát igazából ez a roller ez bárkinek jó, aki tanyáról jár be a városba dolgozni, suliba, stb. Vagy ugye terepen is, aki használja a rollert, annak is jó, aki offroadozni szeretne vele, vagy túrázni, vagy mit tudom én, bármire. És hát van pár negatívum, és van pár pozitívum, amit a rolleren észrevettem. A negatívum az az, hogyha mind a két féket egyszerre behúzom, akkor sem nagyon jól fog. Tehát nyilván meg lehet vele állni, de nem fog olyan őrült jól. Viszont, hogyha ennyire egy picit így behúzom a fékkart, akkor elkezd regeneráló fékezést alkalmazni a roller, tehát ha egy picit behúzom a féket, akkor még nem ér hozzá a fékbetét a féktársához, és akkor már elkezd lassulni, de így nagyon, hogy dőlök előre konkrétan annyira, szóval akkor nagyon lassul, ez ilyen regeneráló, hogy visszatölti az aksit. Szóval ez amúgy így egy rossz dolog, meg egy jó dolog, szóval nem kopik a fék, de igazából nem is fog, ha kopna se, szóval mi van? Szóval mindegy, meg lehet vele állni, mert regenerál, és hogyha még behúzott hozzá a féket, akkor a kettő együtt az már elegendő a megálláshoz, nagyobb fékezés esetén is. Illetve még az a másik, hogy itt hátul, a hátsó sárvédő és a roller váza között itt van egy üres rész. És az még nekem problémám, hogy oda miért nem tudtak kitalálni egy műanyag darabot, és akkor nem csapna össze sem a roller sárvédőjét, hogyha vizes úton megyek vele, akkor nem csapnám össze sem a roller sárvédőjét, sem magamat nem csapnám össze. De oda lehet gyártani valami műanyag darabot, tehát ez nem olyan óriási probléma szerintem. Meg hát nyilván a lengés csillapítása az nem a legjobb, tehát elég kemény, és nem nagyon csillapít semmit, inkább rugózik, hogyha van egy döccenő vagy valami kátyú, akkor így megdob egy kicsit a roller, de jobb, mint hogyha nem lenne semmi, és csak a gumik tudnának ellenállni ezeknek az ütéseknek, szóval semminél jobb, de ennyi pénzért városba rohangászni, ennyi pénzért ez tökéletes. Aki ugratni szeretne vele, annak nyilván ez baj lehet. Biztos lehetne állítani rajta, de ez így van, mióta megjött, én nem állítottam semmit rajta. Akkor a gumik azok nagy pozitívum, hogy nincs benne belső gumi, mert az előző rolleremmel volt 11 defekt, az egy ilyen G2 Pro volt, csak az egy ilyen régebbi, és azzal volt 11 defektem, ha jól emlékszek, így 3900 valamennyi kilométer alatt, szóval majdnem 4000. Szóval ez pozitívum szerintem, hogy nincs benne belső gumi. A kijelzője szerintem az sokkal jobb, mint az előzőnek. Nem ilyen szögletes formája van, meg nem ilyen nagy kerete van, hanem egy ilyen kis tabletszerű, ami nekem jobban tetszik, mint az előző. Szerintem még az is pozitívum, hogy jó sok lámpa van a rolleren, tehát ezzel te is látsz a sötétben, és téged is látnak. Ide bevágok egy videót, hogy sötétben hogy világít a roller. Bőven lehet vele látni, szóval szerintem tökéletes. És hogyha megtetszett neked ez a roller, és szeretnél egyet rendelni, akkor ha még szerencséd van, akkor a Google keresőbe, hogyha beírod, hogy Kukirin G2 Pro elektromos roller, és ott az Allegro-nak az oldalát megkeresed, akkor ha szerencséd van, akkor még 119 000 forintért lehet, hogy kapsz egy ilyen rollert, és ez nem fizetett szponzoráció, hanem én ezt a saját pénzemből vettem ezt a rollert, és a saját tapasztalataimat mondom el vele, hogy én szerintem milyen ez a roller. Ennyi pénzért szerintem tökéletes, mert Xiaomit nem kapsz ennyiért. Xiaomit vagy Ninebot, vagy nem tudom milyen rollerek vannak, az is újonnan 160, 170, 180 000 forint. Ez meg azért egy kicsit nagyobb roller, és úristen, de szélzaj van. Állj már ne, te, mi ez a tornádó? Ennyi pénzért szerintem nem kapsz másik ilyen rollert, úgyhogy ezt ajánlom mindenkinek, aki szeretne elektromos rollert venni olcsón, jó áron.
Úgyhogy adnak még hozzá egy ülést is, ugye, azt kibontásnál láthattátok, de én ezt nem fogom felrakni, mert ez nem egy motor, hanem roller. Szerintem a rolleren pedig állni kell, úgyhogy nem fogok úgy vele menni, mint nem tudom, Afrikába a kis trotyogókkal, ahogy száguldoznak vele az emberek. És a kormánya ugye 3 fokozatban állítható, ez a legalacsonyabb fokozat. Várjál, mindjárt meg is mutatom. Ez a legalacsonyabb fokozat, tehát így hozzám képes lehet nézni, én 180 cm magas vagyok, így nekem eddig ér ez a kormány, szóval így kisgyerekeknek is jó. Mondjuk én, ha erre felállok, akkor így, nem tudom, elég alacsony, de kisgyereknek is jó az a roller, hogyha esetleg valaki erősebb rollert szeretne venni. Van egy ilyen középállás, ez úgy még talán, hát nekem is majdnem, hogy jó, de úgy kényelmes, hogyha magasabban van, szóval én ezt fölveszem vissza így. A közeljövőben nem tervezek ilyen videót csinálni, ha csak nem küldenek nekem rollert, mondjuk az AliExpress vagy a Banggood, hogy teszteljem le, mert akkor nagyon szívesen elvállalom, hogy letesztelem, és akkor egy videót csinálok róla, de úgy egyébként nem tervezek még egyet. Ezt a videót is csak azért csináltam meg, mert ezt megvettem a saját pénzemből, és hogy láthatjátok, hogy ennyi pénzért mit lehet kapni, ha esetleg ti is szeretnétek venni rollert. A következő videó az valószínű a BMW-ről fog szólni, a 30D-ről, ami driftautónak épül most éppen. Úgyhogy ha érdekel, akkor iratkozz föl, vagy ha ez a videó tetszett, akkor iratkozz föl, nyomd be a csengőt, lájkolj, oszd meg, kommentelj, kövess be Instagramon, kövess be TikTokon, mivel ezzel nekem nagyon sokat tudsz segíteni. Itt YouTube-on minél hamarabb el szeretném érni az 1000 feliratkozót, Instán és TikTokon is az 1000 követő a cél. Elsősorban, aztán nyilván nem baj, ha több, de szóval ezekkel tudsz támogatni. És a következő videó pedig az autóról fog szólni, abban találkozunk. Sziasztok! Hangtesztvétel! Működsz? Anyádat, nem ez a sok bogár.